Szevasz, tesi! Ben vagy a nyereményjátékba! Jó, az az Jó, kicsit tovább szaladt a kelleténél a szántok. GG, 1-1 az állás. Ennyi éves vagy? Megy a suli? Aha, 12. Leestem, gyere üljött. És az mi? Ha első csók lesz, tudod, ahogy tanítottam, szántok, csak így megfogod és... Így. Jó, jó, ez nem feszes. Ez nem, ez túlpak ez sín? Wow. Nem. Azt úgy mondom neked, ha most lelősz, az 2-2. Az 2-2, te hülye! Ha most még egyszer lelősz, kapsz egy giftet, meg egy friendet. Ne! Nem, csatot néztem! Szántok! Nyertél tőlem egy nyereményt az item shopból, tesa! Aztán köszönöm GG! szépen. Cserizzük a barátnőt? Felcserizzük a barátnőt? Pedd majd közel a mikrofonhoz. Egy rövid, egy mondat, hogy most nyertem Fortnite-ba. Mi a véleményed? Ilyes vagy, de... Ott szeretlek. Ott szeretlek, tedd le. Szeretlek. De most mennem kell. De most mennem kell. Tesó! Jesus! Nagy forma vagy, szántok!